Tamás! Végre revansot vettek a vereségemért! És akkor majd bebizonyítod, hogy méltó vagy arra, hogy téged irányítsanak ismét Tamás helyett. Mester! Nem hagyom cserben! Legyőzöm Tamást! A párma energiát az enyém! Odaig! Büszki! Sajnálom, Bézé. De ígérem, nyerni fogok Tamás ellen. Szép. Sok siker. Támadj! Tamás? Látom, sikerül legyőzni a barátodat. Te szemét! Biztos manipuláltad a sorsolást, hogy Bézével kell játszanom! Gondolj, amit csak akarsz. De már csak téged kell legyőzetlen Tamással, és elég párma energiám lesz, hogy átjöjjek erre a világra. Szóval ezért rendezted meg ezt a versenyt, és ezért szálltál Tamásba? Hogy összegyűjtsd a pályba energiánkat? És átjöjjess az ányvilágból? Így van. De ez már csak a döntőt kell megnyerni. És mi lesz Tamással? Nos, ahhoz, hogy átjussak, szükségem van egy golfetesre. Tamás ugyan elpusztul, de én átjutok. Ezt nem hagyom! Le foglak győzni! Legyen így. Ha legyőzöl, beléd szállok. Én mindenképpen jól járok. Akkor, párban! Te rohadék! Párbaj! Rendben. Akkor én kezdem. Húzok. Leidézem K-Trooper. Használom a képességét. Figyelek 3 napot a temetőbe. Ebben volt egy Whitestone, ezért kapok egy hósárkányt a kezembe. Majd szetelek egy lapot, és te vagy. Tamás! Meg foglak menteni! Húzok! Mivel neked van szélje, nekem pedig nincs, speciálisan leidézem Death Fluidot! Death Fluidot beáldozom, és lehívom speciálisan a kezemből Szút! Mivel beáldoztam Death Fluidot, így a pakliból speciálisan megidézek egy Vattai Dragon! Állj! Az idézésről a forrás attribútot. Elpusztul minden lényemet. Mi? Már elpusztul K-Trooper. Mivel elpusztult, képességével futhatok egy újabb lapot. Hol van? Ha nem tudok specumolni, akkor lehívom Gebebet! Gebeb, támadj! Nevelek egy lapot, és jöhet. Én jövök! Futok! Kijátszom a Dragon Rabbit. Vagyis a kezemből kidobok egy Dandelion-t a temetőbe, a paklimból kidobok egy Red Eyes Darkness Metal Dragon. Majd a temetőmből kivonom a Whitestone of Legendet, és a K-Trooper által kidobott Dark Horse, és a kezemből lehívom Light Pulsar Dragon. Light Pulsar! Támad meg Gebebet! Állj! Aktiválom az enemy kontrollert. Feláldozom a Gebebet, és elveszem a te Light Pulsar Dragonodat. Enemy Controller? Mivel beáldoztam Gebebet, és speciálisan a paklimból lehívom a Hieratic Seed of the Dragon Overlordot. Akkor a köröm végén szetelek egy lapot. De a kör végén visszakapod Light Pulsart. Jöhet! Én jövök. Feláldozom Overlordot, és lehívom pályára Rendetet. Rendetet pedig feláldozom speciálisan, és lehívom Szút. Szút képességével kapok a pakliból egy Vattai Dragont. Őket pedig overlayezem, és lehívom speciálisan Atomot. Atomról leszerek egy materiált, és speciálisan lehívom a pakliból Red Eyes Darkness Metal Dragon. Red Eyes Darkness Metal Dragon képességével speciálisan visszahívom a pályára Neptetet. Aktiválom az utolsó lapomat. Pot of Everise, vagyis visszakeverek 5 szönyet a temetőmből a paklimba, és húzok 2 lapot. Aktiválom Neptet képességét, és kidobom a kezemből Lesetet, és elpusztítom a Light Pulsar Dragonodat. Elpusztul Light Pulsar, és Red Eyes Darkness Metal Dragon. Mivel feláldoztam Eszetet, ezért a pakliból speciálisan leívhatok egy Curse of the Dragon, amit overlayezek Neptetre, és így speciálisan leívom Adreus. Adreus képességével leszedem a Red Eyes Darkness Metal Dragonodat. Atomra overlayezek egy Gaia Knight-ot, és támadok! Kár volt támadni mindegyikkel. Erre mindösset támogattál. Aktiválom
Micsoda? Mirror Force? Ilyet még sosem aktiváltunk. Ezzel még nincs vége. Aktiválom az utolsó lapomat. Super Rejuvenation. De 3 sárkányt áldoztam, ezért úszítok 3 lapot. Jöhet. Én jövök. Húzok. Aktiválom is a Trade-in, kidobom a Blue Ice-omat és húzok 2 lapot. Majd kivonom az Extra Deckemből Stardust Dragon és a kezemből leívom Malefic Stardust Dragon. Majd feláldozom Maleficet, a 2 tokent és leoltom. Rászárnyos sárkányára! Megidézted Rát? Fizetek annyi pontot, mint nekem 100 nem marad. Így rátámadással 6100. Majd vállakkal kidobom a White Legenet a kezemből, a Bucklimból kidobom Light Cruiser Dragon és a kezembe kapom egy hósárkányt. Bence, ideje megtanulod hol a helyed. Rá! Üsd direktbe! A köröm végén én is aktiválom a Super Rejuvenation. Mivel ebbe a körbe 3 sárkányt diszkárdoltam, ezért kapok 3 új lapot, és így 4 van nálam. Jöhet! Úgy néz ki. Vissza kell, hogy térjek a régi taktikámhoz. Ugye neked van szél, nekem pedig nincs, speciálisan megidézem Tefluitot. Aktiválom az Emergency Teleportot, így megidézem a Paklimból speciálisan Crabont, akit össze is szinkronozok Tefluittal, és megidézem Red Dragon Archfieldet. Aztán lehívom normálba Dipsy Divet, akinek képességével a Paklimból lehívhatok egy másik Dipsy Divet, és összeszinkronozom őket, és lehívom Red Nova Dragont! Red Nova Dragon? Már jó rég lett. Mivel így most már van egy kis védelmem, az utolsó alapomat szetelem. És jöhetsz. Én jövök. Húzok. A pályalapommal kidobom Blue Eyes a kezemből, a Paklimból pedig kidobok egy másikat. Ezután kiátszom a Dragon Mirror, és a 3 sárkányt. Elhívom a Blue Eyes Ultimate Dragon. Rá! Támad meg Red Novát! Kivonom Red Nova Dragont, és így megfogom a támadásodat. Kivontad? Nem gond. Blue Eyes Ultimate! Támad direktbe! Aktiválom a Call of Thunder-et, és visszahozom Crabont. Crabons? Nem gond. Támad meg Crabons! Crabonsnak fizetek 800 életpontot, és megfogom a támadásodat. Nem hozod másodra egy fogd rajtad. 3 lapot a kezemből betelem. A kör végén Red Nova Dragon visszatér. És te vagy. Évek. Lehívok még egy Crabonst, és a kettőt összeérzem, és lehívom Gacsi képességével Red Nova Dragon kap 400 támadó pontot, vagyis 4900 lesz. Így megtámadom a te Ultimate Dragonodat, ami csak 4500-as. Ez Tamásért! Még nincs vége! Aktiválom a Free Barrier-t! Jelvítetted a Blue Eyes! Nem sem féltem, amit földre a készfelemet! Ezt nem hiszem el! Jöhetsz. Itt az ideje, hogy befejezzük. Húzok. Aktiválom a lencéből Reckless Greed-et. Húzok még 2 lapot. Igaz, hogy most 2 körig nem úszhatok. Majd. Aktiválom a Pot of Everite. Visszakeverek összényet a temetőből a Paklimba, és húzok még 2 lapot. Majd aktiválom a harmadik lencéből lapomat, Return from Different Dimension. A fele életpontomért visszahívom a 3 kivont hósárkányomat. Le is áldozom őket, és lehívom a második istenkártyámat. Slifer, a fégi sárkány. Rá! Támad meg Red Novát! Kivonom Red Novát, és megfogom rá támadását. Slifer, 3000-rel. Támad meg Gacsit! Rendben van. Lezacsolok egy materiált, és így Gacsi nem pusztul el. A köröm végén szetelek egy lapot, majd aktiválok egy másik Super Rejuvenation. Mivel ebben a körben 3 hósárkányt áldoztam, ezért kapok 3 lapot. Kör végén pedig Red Nova Dragon visszajön, most már 5200 támadó ponttal. A visszatérő Red Novát, Slifer, 2000 támadó ponttal csökkent. Mi? Jöhet! Én jövök. Tamás, lehet, hogy mégse tudlak megmenteni. Szetelek egy lapot, és te jössz. Ebben a körben már nem úszhatok Reckless Greed miatt. De neked már így is úgy is vége. Aktiválom a lencéből Call of Thunder-et, visszajön Dandelion. Majd aktiválok 2 Solo Exchange, vagyis feláldozom Red Novát, Gacsit, Mi? Dandelion, és lehozom a harmadik istenkártyát, Obelisk!
The Tormentor! Lehoztam mind a 3 istenkártyát. Tamás! Bence, mi folyik itt? Hol vagyunk? Most, hogy Tamás megidézte, mint 3 istenlapot, képes vagyunk átjönni erre a világra. Az árnyátékosok vezére megszállt téged, amikor megszerezted a 3 istenkártyát. Micsoda? És most, hogy te megidézted ezt a 3 istenkártyát, kivált belőled. Végre saját testemmel, és megújítatom ezt a világot. Szóval így járunk, ezt jó még meg kell nyerni. Akkor fejezzük be! Én pedig segítek Bencének, mert miattam kerültek ebbe a helyzetbe. A szabályok megváltoztak. Akkor kettőtök életpontja összeadódik és közös lesz, vagyis 1200. Én pedig új játékosként 8000 életponttal, 6 lappal és 3 istenlappal kezdek. Micsoda? Ez nem fair! Kit érdekel, mi a fel és mi nem? Ez egy álmjáték. Ti is 3 lapot kaptok, mint amint 6-ot. Kezdjük! Én kezdek. Aktiválom a Gold Sacrifice. 2 kör múlva a kezembe kapom Horaktit. Horaktinek, ha feláldozom a 3 istenlapot, automatikusan megnyerem a párbajt. Sajnos a Solar Chiller miatt nem tartotok, úgyhogy ti jöttök. Akkor én jövök. Kijátszom. A Dragon Mirror. Kivonom a 3 orságkányom a temetőből, és lehívom Blue Eyes Ultimate Dragon. Blue Eyes Ultimate támadás 2000-el csökken 100 miatt. Nem csökken a támadása, ugyanis védőállásból dobom, így nem hat rá Striker képessége. Majd az utolsó 2 lapomat szetelem. És most te jössz. Én jövök. Aktiválom Heavy Storm, elpusztul minden varázsi csata. Állj! A Heavy Stormra aktiválom a Starlight Dragon, vagyis védőállásból lehívok egy Stardust Dragon, így nem fog csökkenteni az ő támadását sem. Obelisk, üzd le Stardust Dragont. Akkor aktiválom a Szetelt lapomat. Hallok! Nem pusztulnak el a szörnyeink és nem sebződnek. Mások egy körültök van, és megidézem Horaktit és elviszem a lelkitek. Én jövök. Bence, adj bele mindent, ez az utolsó körünk. Ha lehozza Horaktit, akkor végünk. Rendben. Használd az élapjaimat is. Feláldozom Tamás 2 szörnyét, és lehívom Galaxiás Photon Dragont. Majd aktiválom a csapdalapomat, Reverse of Different Dimension. Vagyis visszahívok 3 országányt a pályának, és egy Dark Horus. 2 országányt pedig összeinkvizionzézek, és lehívom Thunder and Dragon. Aktiválom a Creature Snap-et, irodom neked Thunder and Dragont, és neked is adnod kell egy szörnyet. Adtok egy szörnyet, akkor kaptok egy tokent. Most pedig Hósárkány, Dark Horus és Galaxiás Photon Dragon összeinkvizionzézve. Neo Galaxiás Photon Dragonnál! Galaxiás Photon Dragon. Neo Galaxiás Photon Dragon képességével törli minden más képességét a mezőt. Így a te rád és Slifered 0 támadópontú lesz. Detacsolok 2 materiál, kap 1000 támadást és 2-szer támadhat. A lapomat Monsterry volt, és visszaadom a Tamás Hósárkányát is. Támadás! Megcsináltuk. Alexander. Mester! Mit művelsz, Alexander? A mesterem elbukott, így árversenyben sem tudtuk megszerezni a párbaj energiátokat. Nem ez volt a terv! Add vissza az istenkártyákat! Vége van! Nincs! Ideje, hogy egy igazi vezér irányítsa az ánypárbajozókat. Egyet legyőzöl, erre jön a másik. Mit tagadok? Viszont most már te is a mi oldalunkon állsz. Így azért több esélyünk van. Attól tartok, Alexander a 3 istenkártyával az oldalán sokkal veszélyesebb, gondolni mernénk.